A Merkantil Bankliga hétvégi fordulójában a piros-feketében pályára lépő Szent Lőrinc a Békés Csaba gárdáját fogadta. Az első lehetőség a vendégek előtt adódott a találkozó 8. percében, egy szögletet követően Horváth Péter 15 méterről lőtt, melybe Keresztes Bence tudta beletenni a fejét. A 29. percben Törőcsik Péter ívelte a 16-oson belülre a labdát, amit Torvund Alexander visszafejelt Frölich Rolandnak, aki egy átvétel után egyből lőtt, azonban a játékszer nem sokkal a kapu mellett suhant el. A 31. percben Mervó Bence indult meg a kapu felé, tisztára játszotta magát, majd 18 méterről kilőtte a bal alsó sarkot. Ezzel szerzett vezetést a Szent Lőrinc. A második félidő elején Torvund Alexander készítette le lövésre a labdát, jött is Mervó Bence, akinek a próbálkozását blokkolták a védők. A 63. percben egy beadást követően Keresztes Bencéhez került a labda, aki 16 méterről tüzelt, de a kapus védett. A 80. percben megduplázta előnyét a Szent Lőrinc. Nagy Barnabás bedobása után egy védő épp Törőcsik elé fejelte a labdát, aki 17 méterről teketóriázás nélkül kapásból a bal felsőbe vágta azt. A 85. percben ismét Törőcsik villant, Kaproncai passzolta hozzá a labdát, aki 14 méterről hajszálpontosan védhetetlenül lőtt a jobb felső sarokba. Így alakult ki a 3-0-ás hazai siker. Például jól játszottunk, rengeteg helyzetünk volt, azt mondom, domináltunk. Az tény, hogy nagyon kevesen vagyunk, rengeteg sérültünk van. Ennek ellenére ezt a mérkőzést nem szabadott volna elveszítenünk. Lelkesedésben a második fél időben. Nyilván a második gól után a Szent Lőrinc már fölénk kerekedett, úgyhogy nincs más hátra, mint gratulálni nekik. Hát összességében amit vártunk a mérkőzésről, ez pályán is történt. Átéreztünk a súlyát ennek a mérkőzésnek, egész csapat átérezte is, és ez pályán is volt látni, lehetett már látni. Itt az első 20 percben sajnos tompán nem agresszívan mozogtunk. Itt még Békéscsabán érezte, hogy van valami keresni való. Ez az olyan héten, ahol a harmadik mérkőzésre játszik egy pár játékos, ez várható is volt. Mondtam a srácoknak is öltözőbe, hogy ez egy ilyen belső motiváció kérdés lesz, amikor tudunk átlépni, vagy mikor egyénileg át tudnak lépni ez a fájdalom határ, vagy a közöböt. Ez 20. percben, 25. percben már történt is, és onnantól kezdve a pályán láttam ez a szervezett csapatot, amit utolsó időszakban látunk. Szépen fokozatosan, koncentráltan, tudatosan, türelmesen mentünk a eredmény után is, és szép három gólokat eldöntöttünk a mérkőzés második fél időben. Nagyon jó, másik fél főleg nagyon jó egyéni teljesítmények voltak. Igazából, amit én emlékszem, tehát a Békés Csaba csapatnak talán egy helyzete volt, vagy fél helyzete pontrugás után. Ez a pozitív dolog, hogy a csapat megértette, hogy a szervezet lesz, ha a szervezet lesz koncentrált és agresszív, akkor tud eredményes is lenni. Nagyon örülök neki, hogy már végre három gól rúgtunk. Nagyon hosszú időt vártunk erre a győzelemre. Sajnos nem jött előbb, csak ez egy folyamat sajnos. Ilyen fiatal csapatnak ez egy folyamat. Nagyon pozitív dolog, hogy újra koncentráltunk voltunk, és megérdemelten győztünk, nyertünk a hazai pályán. Itt nincs mit ünnepelni, én nekünk itt azért van neki még feladata bőven, és az a lényeg, hogy ez az összefogás, meg ez a koncentráció megmaradjon tovább is, és szépen fokozatosan lépésről megyünk a célok után. Az MB2-es bajnokság 33. fordulójában vasárnap Csákvárra utazik a Szent Lőrinc.